Azt gondolom, hogy erős évadot zártak, és én is egy erős hetet zártam, ami a színházat illeti, hiszen szerdán itt voltam az István a királyon, tegnap itt voltam a Padláson most már ötödször, és hát most is itt vagyok a évadzáron, nem tudom, lesz-e este valami darab. Most már nem fogok eljönni, mert azt fogják mondani, hogy többet vagyok itt bent, mint a munkahelyem előtt, hogy a város dolgaival is foglalkozni kell. Na de hát, hogyha jó valami, akkor szívesen van itt az ember. A jó hangulatú évadzáron Radnóti Ákos alpolgármester köszöntötte a jelenlévőket, és egyben gratulált az örökzöld évad előadásaihoz. Az alpolgármester emellett beszélt még a színház és környezetének közelgő felújításáról. Az épületben működő társulatok 2019 nyarán költöznek át az ideiglenes játszóhelyre, az olimpiai sportparkba, majd pedig 2021-ben vehetik birtokba a teljesen felújított színházat. Az átmeneti időszak után ide visszakerülhetünk. Egy megújított épület, az mindenképpen az önök érdekeit is fogja szolgálni, hiszen sokkal jobbak lesznek a munkakörülmények, kiváló körülmények között tudnak dolgozni. Nem beszélve arról, hogy a nézőközönség, ahol most önök ülnek, sokkal több mindent fog látni, jobban fog hallani, és kényelmesebb körülmények között fog tudni ülni. De ne csak a színház belsejéről beszéljünk, hiszen az is nagyon fontos, hogy a színház és a környezete is megújul, hiszen nyilván a színház előnk nagyon fontos, hogy meg tudjunk állni, meg tudjunk parkolni. Az alpolgármesteri köszöntő után már Forgács Péter igazgató összegzett. Az idei évad mindenképpen túlszárnyalja az elmúlt időszakot, a siker pedig számokban is mérhető. Mind a nagyszínház, mind pedig a kisfaludi terem 100%-os kihasználtsággal működik. A Vilkorsuli bérlet sikere minden várakozást felülmúl. Ugyanúgy, mint eddig is emelkedtek a bérletek, de most megint elég sokkal, tehát 12,7%-kal emelkedtek a tavalyi évadban az bérleteladások, ami azt jelenti, hogy előre 100 valahány bérlettel több van, és a fizető nézőszám így azért sokkal több volt, mint tavaly évadban. A következő klasszikus évad lesz az utolsó ebben a 40 éves épületben, így az igazgató türelmet, kitartást és színvonalas munkát vár a társulattól a folytatásban is. Csinálják azt az évadot ugyanúgy, meg mint a mostani évadokban. Hát klasszikus évad, tisztelgünk a 40 évnek, olyan klasszikus darabokat fogunk játszani, tényleg méltán mondható, hogy a klasszikus értelembe vett klasszikus darabok, de ugyanakkor lesz olyan is, hogy nekünk írtak egy új ősbemutatót, a Fenyő Miklós, Egressy Zoli egy musicalt, a Aréna címmel, úgyhogy mi tesszük a dolgunkat, aztán majd meglátjuk. A nyugdíjba vonuló Horváth Márta rendezőasszisztens, a színház örökös tagját perceken álló vastapssal köszöntötte a Győri Nemzeti Színház teljes társulata. Örökös tagok lettek Surányi Csaba színpadmester és Nádi Árpád, megbízott műszaki vezető, fővilágosító. Ezután átadták a Hang és Lélek vándor serleget a díjatas Ildikó operaénekestől, Eisenbacher Balázs tánckari tag vehette át. A társulat szavazatai alapján végül Gaszkonyi László, a Kisfaludi Alapítvány kuratóriumi elnöke, átadta a kisfaludi díjakat Dunai Csenge színésznőnek, akit az idei évadban ismerhetett meg a közönség, és Molnár Erik színésznek, aki mindenkit elbűvölt Pomádi király szerepében. A kisfaludi díj azért mégiscsak azt jelenti, hogy ezt a társulat szavazta meg ezt a díjat. És nekem ez nagyon sokat jelent, hiszen most kerültem ide, most ismertek meg ezek az emberek, és én is most ismertem meg őket, és ez egy nagyon jó visszajelzés az én számomra, és óriási meglepetés is, mert álmomba se gondoltam volna természetesen. Soha életemben nem kaptam díjat, mármint, hogy ilyen nagyobb díjat. A Pomádi királyt, azt tudom, hogy azt nagy figyelem övezte. Ez egy ilyen különleges dolog volt már csak azért is, mert hogy operai műfaj és hogy gyermek előadás volt, és ezzel elég sok kollégának a figyelmét felkeltettük, sokan eljöttek megnézni az előadást. A többi előadás az úgy általánosan zajlott, hát ahogy az évadban szokott, hogy megy az ember, megcsinálja a szerepeit. A társulat egy része nyáron sem pihen. Simon Kornél rendezése a Vád tanúja bekerült a Post-Off programjába, amit június 8-án mutatnak be Pécset. Mint ismeretes, a Győri Nemzeti Színház emblematikus épülete idén ünnepli 40 éves évfordulóját. Ez alkalomból a társulat 2018. október 31-én nyílt nappal egybekötött jubileumi gála műsorral készül,